Nem hinném, hogy csináltam erről videót, de azt így bemutatom most már nektek. Ö, Mikrofonról lesz most szó, mert lehet úgy is, minket sokan nem tudják, de én is csak magamtól jöttem rá. Tehát lehet egy olyan appot is használni, ami nyilván, aminek van saját klaviatúrája, tehát nyilván egy márkás appról van szó, a SteelSeries NG-ről, ugye, amit én is szoktam használni, de erről sokan nem tudnak, hogy egyébként abba is bármilyen mikrofont meg lehet mahinálni, és előre beállított ilyen beállításokkal, vagyis hát presetekkel lehet ugye dolgozni, és ezzel működik az én mikrofonom is, de akkor be is mutatom nektek, hogy gyakorlatilag mit is rejt ez a engine. No, én ezt most direkt teljes képernyőre vettem, nyilvánvalóan le kell tölteni, de nem szükséges hozzá SteelSeries-es termék. Nekem nyilván itt az engine-ben van amúgy a billentyűzet meg az egér, de én ez emiatt is használom, hogy én alapból SteelSeries-es vagyok per HyperX-es. Viszont, hogyha te mit tudom én, tegyük fel, mikrofont akarsz beállítani, akkor neked a Sonárt kell használni. Nyilván én itt teliben leegyszerűsítettem a dolgokat, mert csak a chatre kell fókuszolnom, a game-re, illetve a mikrofonra. Én főképp a mikrofont szerettem volna alapból mahinálni. Az nagyon fontos tudni, hogy bocsánat, hogyha egyébként alig látok bármit is belőlem, de fontos tudni azt, hogy gyakorlatilag tényleg szinte bármilyen mikrofonnal működik, de ezt meg is mutat. Minden nem tudom megmutatni, mert most nem találom azt a feliratot, de annyi a lényeg, hogy ez minden mikrofonnal működik, még az aunámmal is. Na de, menjünk is bele a mikrofonba. Itt láthattok, ezt kinyomom, nem tudom mi volt beállítva. Itt láthattok beállításokat, stb. Egyébként akinek USB-s mikrofonja van, annak célszerű ilyen appokat használni, mert 600-szor jobb minőséget ki tud belőle hozni, mint hogyha, mit tudom én, másik appot használom. Teszteltem én már VoiceMeter-t is, teszteltem én már Audio Equalizer EPO-t is, vagy mi annak a neve, egyik se jött be. Erre is csak akkor találtam rá, vagy akkor jöttem rá, hogy basszus, van egy ilyen is ebbe az abba, amikor ugye én az egeremet meg a billentyűzetemet állítottam. De mivel sokan nem beszélnek erről, ezért úgy gondoltam, hogy én csinálok erről egy ilyen videót. Szóval, itt láthattok beállításokat. Hát most nyilván a hátteret azt nekem nagyon eltüntette, mivel ugye én kikapcsoltam ezt a AI hangeltávolítót, és egyébként ezt nagyon nem ajánlom, mert nagyon elnyomja a hangotokat. Szóval itt vannak presetek. Nekem ez a legjobb beállításom, azért használom, ez egyébként van itt Broadcast High Pitch, akkor van itt Boomer, Manias Pro, Deep Voice, ezeket én nagyon nem ajánlom, bár ez mikrofontól is függ, hogy melyiknek milyen a hangzás hozzá lebbi preseteken. Nekem ez van, az biztos, ez vált be. Én nagyon tudom ajánlani ezt az appot. Szóval röviden, tömören, nagyon tudom ajánlani ezt a programot, mert ezerszer jobb és egyszerűbb a kezelőfelülete, mint bármely más ilyen mikrofontuningoló programnak. A DXLR mikrofonoknál megint más, mert ott tényleg kell a keverőpult, de USB-s mikrofonoknál egyébként ez a legjobb választás. OBS-ben is be kell állítani a tulajdonságok, szűrőknél, hogy ott mondjuk, hogy zajcsökkentés, vagy jó minőségű CPU esetben, hogy csökkentés a zajt, akkor erősítés, nekem például van ilyen, mert a Launám az valami geci halk, akkor itt is van egy ilyen 3-sávos hangszint szabályzó nekem beállítva, ugye, amitől ilyen kellemesebb, nem ilyen dobozós hangja lesz a mikrofonnak, hanem ilyen nagyon jó. Tehát itt csak apróságokat kell az OBS-be, itt kell egyébként ebbe az abba a legtöbbet. Illetve, ha rámentek itt a felvétel, akkor nekem nem az Zoom, ami 900 van beállítva, hanem ugye a SteelSeries Sonar mikrofon. Tehát én azon keresztül beszélek gyakorlatilag.
És itt nem kell már, itt csak jelszinteket betenni, de ilyen, hogy hangminőséget, hogy stúdióminőséget, azt nem kell, mert alapból beállítja, az a jó benne. De egyébként a legjobb választás, én úgy gondolom, hogy ez, hogyha USB stúdió mikrofonokról van szó. Ha XLR mikrofonokról beszélünk, akkor sajnos tényleg kell venni egy külön keverőpultot, és ott beállítani manuálisan dolgokat, és akkor fog egy ilyen mélyebb, basszusosabb hangot produkálni a mikrofon. Na jó van, viszont ez a videó ennyi volt, én köszönöm szépen a figyelmet, hogy megnéztétek, legyetek jók, és akkor majd hamarosan megint találkozunk. Sziasztok!